Sziasztok gyerekek, én Levi vagyok, és a mai videóban elérkezett a heti vlog 4. része, és leesett a villanykörtém. Na bazd meg is csipett a sám. Van egy villanykörtém és egy papírom, amiért most rohantam vissza a suliba. Szóval ma rohadt pörgős napom volt, de a gyorsaság az 5. nevem, mert az őrült a 4. És így tovább is tovább. Na, a mai videóban összegyűjtöttem nektek ugye munka ünnepe nap volt, hétfőn, aki nem tudná, akkor volt a hétfői szünetnap, és 2 egészen péntekig összegyűjtöttem mindent csak nektek. Kezdeném is el. Kedd. Majdnem eltaláltam az énektanárt. Az úgy történt, hogy összetekertem egy régi plakátot, bereagtam egy falagot, hogy megfogom, hú, Oliver éppen feled, énektanár majdnem fejbe kapta. Akkor lemásztam gyorsba a pad alá, valójába tüsszentett. Így megfogta, fölrakta ide, ilyeneket csinált, aztán csúlt egy kurva nagyot, elnézést a szóval, csúlt egy rohadt nagyot, és ez így jó szürke pólóba így folyt végig, meg minden darázsvadászat a WC-ben. Elmentem kakkontani, és éppen nagyba tabletezek, akkor veszem észre, hogy valami zúg a WC-ben. Á, mondom, csak egy légy. Hát nem egy darázs körözött a fejem körül? Na hát akkor úgy összefostam magam, még szerencsé, hogy a WC-n ültem. Kirohantam, mint az állat, kipakoltam mindent, bementem autós újsággal vadászni a darazsát. Jönne a második, szerda. Gabeszaszékkel elesik. Igen. Gabesz megfogta. Azt de izzadok. Gabesz megfogta, egymásra rakott 2 széket, egyiket talpával, másikat apjával, így elkezdett így rajta így menni. Véletlenül az alsó szék az nem indult meg persze, csak a felső Gabesz meg így beesett a 2 közé, úgy beverte a fejét, azt ott röhögött fél óráig a földön. Ó, bakker. Matek óra. Rajzóránk lett volna, de Magdi néni, rajztanárunk, földrajztanárunk, hiányzott, ezért bejött a matek tanár. Na hát az egyből elkezdett matekot tartani, így kb. Mindenki ordítozott, nem tudta megtartani a matek órát egyszerűen. Hú, ezt van. Na, a harmadik nap csütörtök. Pénzhajlítás. Matek órám, toltartómba találtam egy 5 forintos fóbakker, az sincs nálam, az benne maradt a múltkori gatyámba, azaz a tegnapiban, most új gatya van rajta, milyen szép. És megfogtam, beleraktam a padló résébe a pénzérmét, így ráléptem. Hát úgy nem nagyon hajlítottam meg, megfogtam a széket, rátettem, azt így ugráltam rajta, mindenki nézett, hogy milyen szart csinálok, de tetszett. Amúgy jó volt az a pénzérmé. A német papír. Azt mindjárt előszedem. Csináltunk egy másik papírt, villanykörtet. Csináltunk egy másik papírt most irodalmon, mert azt hittem nem hoztam el. De megtaláltuk az igazit. Igen, ez nem olyan nagy dolog. Pár párbeszéd szépen írva. Másik oldalán. Itt vannak, úgy kellett csinálni. Valaki mond egy mondatot, letakarja. Aztán megint így. És engem ma. És aztán ebből eszünkbe jutott, hogy csináljunk emberkéket. Hülye fejet rajzolunk, letakarjuk hülye testet, és ezek jöttek ki belőle. A tollas az enyém, a másik meg Keviné. Cerulás. Szóval ez így... Ez most nem is kell annyira, zsebre tömjük, gyors. Húha, 52 van. Megy. Hova tettem a papperkámat. Aztán. Péntek. Életked felmérés. Gabesszel kiültünk itt szépen csövezni a lépcsőre. Mindenki jött arra, akkor jött a 3/4-es busz. Mindenkitől megkérdeztük, neked milyen életkező van? Neked most van életkező? Neki nincs nagyon. Szóval így volt, hogy csöveztünk én. Gabesz már megint a székekkel játszott.
billeget, vagy nem tudom mit csinált, én csak egy nagy durranást hallottam, és Gabesz már benn volt röhögve a pad alatt. Széka az úgy maradt szünetbe. Gabesz sarat evett. Ugye, sok mindent mondok Gabesszal. Őt majd láthatjátok is egy videómban, vagy akár többre is. Gabesz ő nekem jó haverom, és tudni kell róla, hogy mindent megeszik. Olivér adott neki egy csoki darabot, leesett a földre. Cipőről leesett sár darabot, összekeverte Gabeszi csokival, bekapta, ez a földről volt. Kb. Így. Szóval Gabesz megette a földet. Extrém történelem óra. Egy irodalomtanár jött be, aki nem is a mi irodalomtanárunk, mert a történelemtanárunk elment valahol, mi se tudjuk hova. És addig ordibáltunk meg minden, hogy az óra utolsó 10 percében már le kellett menni az udvarra. És a utolsó a mai napra, és a mai videóban még majdnem, az volt. Megfogtam egy üveget, amire nem volt rátekerve a teteje. Így földobtam, megkérdezem közben, hogy ez kié, és így magamra borítom az egészet. Szóval, ennyi. Hogyha tetszett ez a videó, nyomj rá egy lájkot és iratkozz fel. Van pár csatorna, amire még fel kéne iratkozzatok. Meg is látjátok. Most!